Szeretettel üdvözlünk mindenkit a mai Nagykönyv-gyűlésen. Ebben a hónapban az első lépés a téma, és a nagykönyvből Bill története lesz az a fejezet, amiről beszélni fogunk, és Rick K. társunk Miamiból, Floridából vállalta azt, hogy megosztja velünk a tapasztalatát, erejét és reményét. So, the warmest welcome to Rick K. from Miami, Florida, our speaker today. Thank you so much for taking this opportunity to share your strengths, experience, and hope with us concerning step 1 and Bill's story from the big book. So, Rick, please take it away. Thank you. My name is Rick, and I am a compulsive overeater coming to you today from tropical and beautiful Miami. Sziasztok, köszönöm. Én kényszeres túlevő, és a csodás Miamiból jöttem el hozzátok, hogy beszéljek. And it is my greatest pleasure to be here today. There is nowhere else in this world that I'd rather be right now than right here with you. Nagyon-nagyon örülök, hogy itt lehetek. Igazából sehol máshol nem lennék a világ semmi pénzért sem, mint hogy itt legyek most veletek. You know, as you read the steps and some of the materials, I was able to follow along, and I understood completely. I could see the words and I could feel them, and I can feel the love in this room too. And I want to say that first and foremost. De ahogy zajlott a bevezetés, és olvastátok az irodalmakat, akkor így a szavakat magukat nem értettem, de láttam őket, és éreztem a szöveget és a jelentését, és mindenek előtt a szeretetet érzem itt, és áramolni szerettem volna kihangsúlyozni. So I'm going to talk a little bit about me, and I hope to answer the question first, after I talk about me a little, why the big book? Először egy picit fogok magamról beszélni, és ezután pedig a reményeim szerint választ fogok adni arra a kérdésre, hogy na de hogy jön ide a nagykönyv, miért éppen a nagykönyvvel foglalkozunk. So now just a little bit about me. Hát mondja néhány szót magamról. I have been in the program of compulsive overeating, well, of eating disorders for, I think it's about 23 years now. Ha azt hiszem, hogy jól számolok, akkor 23 éve vagyok már a kényszeres túléléssel kapcsolatos programban. I will also tell you in the beginning that I am an alcoholic, that I'm a narcotics addict, and I have an eating disorder, and some other things too. Már az elején szeretném leszögezni azt, hogy alkoholista vagyok, kábítószerfüggő, és kényszeres túlevő, és egyéb függőségeim is vannak. I don't know how, but all of these addictions progressed equally and at the same time, so that I ended up needing to be in treatment and in a program for all of them at the same time. Ezt nem tudom, hogy pontosan hogy történt, de hogy ezek a függőségek valahogy így egyformán és egymással párhuzamosan fejlődtek az idők során, mindaddig, amíg olyan állapotba jutottam, hogy kezelésre volt szükségem, és egy ilyen programra. However, my work back then was as a trial lawyer, and I was in trouble in life, and I needed help. So I went to a support group for lawyers. Az eredeti foglalkozásom, vagy akkoriban a foglalkozásom az ügyvéd volt, peres ügyvéd, és amikor beláttam, hogy valamifajta támogatásra van szükségem, akkor kerestem magamnak egy ilyen ügyvédeknek szóló támogató csoportot. And they agreed to support me because the sanctioning body was trying to take away my license to practice law. És hát úgy döntöttek, hogy megadják nekem ezt a támogatást, befogadtak a csoportba, mert hogy a hatóságok azzal fenyegettek, hogy bevonnák a működési engedélyemet. On the day I met first with the director of the support group, I weighed 280 pounds.
Azon a napon, amikor a csoporttal, ennek a támogató csoportnak a vezetőjével találkoztam, akkor olyan 120-130 kiló között volt a súlyom. I couldn't tie my shoes at one time because I couldn't hold my breath that long. Egyszerre nem tudtam bekötni mind a két cipőfűzőmet, mert nem tudtam olyan sokáig nem kapni levegőt. My face looked like it had three faces and triple chins. Hatalmas tokán és hatalmas kalácsképen volt. In this life, I started as a skinny kid, but developed over years into somebody who was morbidly obese. Gyerekkoromban bézna voltam, de az idők során a kórosködérségig hisztem. By the way, we in Overeaters Anonymous, by definition, try to get to a healthy body weight for us. And today, I am that weight, and I have been for some time. Hadd jegyezzem meg, hogy a kényszeres túlélőknek az egyik fontos célja, vagy alapelve, hogy igyekszünk elérni a természetes testsúlyunkat. Nekem ez sikerült, jelenleg a természetes testsúlyomnál vagyok, és ez már egy jó ideje így van. I am 85 pounds less than I was when I first came. Több mint 40 kilót, vagy majdnem 40 kilót fogytam azóta, miatt először megérkeztem a programra. So the director of this program observed my being overweight and said, we can help you with that. A támogató programnak a vezetője az így nyugtázta a hatalmas túlsúlyomat, és azt mondta, hogy na hát tudunk segíteni, de hát ez mondjuk nem így alakult. They would defend me if I was an alcoholic. They would defend me if I was a narcotics addict, but they couldn't save my license if I said that I have an eating disorder. Csak pontosítok pont, hogy nem tudtak támogatást adni, mert ugye a rendszer az úgy működött, hogyha alkoholista vagyok, meg hogyha kábítószerfüggő vagyok, akkor tudnak segíteni nekem, de a túllevés problémája az nem elég ahhoz, hogy megmaradjon a működési engedélyen. So I started in the other fellowships, AA and NA, for 3 years before I was able to approach my eating disorder first. Így aztán először a másik 12 éves programokban mentem, az A-ba és az N-ba. Ott 3 évet töltöttem el. Ennyi időbe tellett, mire igazán közel tudtam kerülni a kényszeres túlélésenhez. I'm just thinking for a second. So I got to a point where, okay, here we go. I'm sorry. Let me start. I went to a doctor, and the doctor told me that I was a diabetic. Akkor most egy kicsit gondolkozom. Jó, tehát elmentem egy orvoshoz, aki azt mondta, hogy cukorbeteg vagyok. So I changed my nutrition, and I lost weight, and I exercised because I had the knowledge of what I needed to do as a diabetic in order to stop the progression of the disease. Úgyhogy akkor változtattam az étrendemen, fogytam, sportoltam, mindent megtettem, amiről tudásom volt, tehát itt volt nekem ez az információm, hogy mit kell tennem ahhoz, hogy megállítsam a betegségem romlását. And that knowledge worked, just like the diets had worked before. Just like everything I tried to control my weight had worked before. It worked until it didn't work anymore. És először ez a megközelítés, tehát hogy akkor a cukorbetegségemmel kapcsolatos intézkedéseket megteszem, pont ugye működött, mint a korábbi diétáimat, mert azok az erőfeszítéseim, amiket a fogyás érdekében tettem, ami nem jött az a pont, amikor már nem működtek. Because as we will learn today, knowledge is not sufficient for me to
do a proper first step and for me to carry forward with my life because I created the problem and I couldn't fix it on my own with knowledge. És aztán, ahogy ma majd erről jóval többet meg fogunk tudni, kiderült nekem is, hogy a tudásom nem elég. A tudásom anélkül, hogy megtenni valójában az első lépést, nem elég ahhoz, hogy ezt a problémát leküzdjem, mert ugye a probléma bennem van, és én egyedül kevés vagyok ahhoz, hogy sikasztáljak ellene. After an AA meeting, I went to breakfast with my friends, and I told them that they could have what they wanted, but I was only going to have a little oatmeal or a little fruit. Az gyűlések után reggelizni mentem a társaimmal, és hát ők dőzsöltek a finomságokba, én viszont csak egy kis zakkását vagy némi gyümölcsöt ettem. Because I had the knowledge of what I could eat or couldn't eat, and that was just the way it was going to be. Hát tudatában voltam annak, hogy mit szabad ennem, és mit nem szabad ennem, és hát ez volt most a dolgok rende. That was until the waitress came and took our order, when I ordered everything on the menu and proceeded to just stuff my face. Ez a tudásom mindaddig szilárdan kitartott, amíg meg nem érkezett a pincérnő, amikor is az égvilágon mindent megrendeltem, és bele is töntem az arcomba. And they looked at me like I was crazy, and at the end of eating everything, I said, "Oh my God, knowledge didn't work again." És akkor elég furcsán néztek rám a többiek, miután mindent fölfaltam, akkor ugye fejemre csaptam, és azt mondtam, hogy ja, hát tényleg, hát a tudás ez nem elég ahhoz, hogy kontrolláljon. One of the men at the table I had heard had been to one of those eating meetings, so I asked him if he knew where there was one. Az egyik társam, akivel ott üldögéltem ennél a reggeliző asztalnál, tudtam, hogy már volt ezen az erős gyűlésen, úgyhogy megkérdeztem, hogy tud-e ajánlani egyet. And he told me that there was a meeting at a hospital which was starting in 15 minutes about a mile away from where we were, and I immediately proceeded to go. És akkor ő benyögte, hogy itt a szomszédban, az egyik kórházban, néhány száz méterre, 15 perc múlva éppen kezdődik egy gyűlés, úgyhogy én gondolkodás nélkül oda is siettem. And when I walked into that meeting, I was home. I was home because I was surrounded by people who understood me and accepted me and had the same experience that I did in life. Ahogy betettem a lábam már a gyűlésre, otthon éreztem magam, mert azt láttam, hogy a saját fajtám körében vagyok, olyan emberek között, akik megértenek, akik elfogadnak, és akikkel osztozom ebben az élményben. At your last meeting, you talked about the doctor's opinion. And in the doctor's opinion, he says that we suffer from a disease which is twofold, and which is obsession and compulsion. Az előző alkalommal az orvos véleménye volt itt a téma, és akkor szó esett bizonyára arról, hogy ez a betegség két részből áll. Ott van a kényszer gondolatok köre és a kényszer cselekvések köre. But the solution to our problems is more than twofold. It's threefold, and that is including spiritual work. A megoldás erre a betegségre azonban nem két pillére áll, hanem három pilléren nyugszik, és ennek az egyik magja az a spirituális munka. The reason that I compulsively overate was because I had a spiritual malady. I suffered on the inside. A kényszeres túlélésem oka egy spirituális betegség volt, ami nagyon mély szenvedést okozott nekem. And my life has been committed to that spiritual solution, and my life is better today as a result. Az életemet azóta elköteleztem emellett a spirituális megoldás mellett, amit itt megtaláltam, és elmondhatatlanul jobb is lett az életem ettől. So
gets to the next question. Why the big book? Már ezzel viszont eljutunk a következő kérdéshez, hogy na de hogy jön ide a nagykönyv? What does this have to do with me? World War I, the Great Depression, bathtub gin? Csak hogy jobban merülhet fel bennünk a kérdés, hogy jön én hozzám a világháború, az első világháború, a gazdasági válság és az az időszak. My problem was food. This isn't even about food. Az én problémám az evéssel van, az étellel, ez meg nem is a kajáról szól. But the truth is that whether I have an alcohol problem or an eating problem or one of the hundreds of other kinds of disorders, it's all the same problem underneath, that I have a spiritual malady, that we all suffer from a spiritual malady. Azonban az igazság az az, hogy legyen az étellel bajom, legyen az alkohollal bajom, vagy említhetjük itt a függőségek több mint 100 fajtáját. Mindezeknek a mélyén egy spirituális betegség húzódik. Ez a spirituális szenvedés okozza bajunkat. I work in an addiction treatment center. Egy függőket kezelő központban dolgozom jelenleg. It is mainly alcoholics, heroin addicts, narcotics addicts, and people with mental disorders. People with mental health issues. Szóval, hogy főleg alkoholistákkal, heroin és kábítószerfüggőkkel és mentális zavarokkal küzdőkkel foglalkozunk. And I run recovery groups there. And my job is, I'm the recovery guy. Go ahead with that. I'm going to get there. Go ahead. Hogy felépülő csoportokat vezetek, én vagyok a felépülés felelős az intézményben. We have doctors, psychiatrists, nurses, a big staff. Nagy számú személyzetünk van, vannak orvosok, pszichiáterek, ápolók. But I'm the recovery guy. De az én terepem az a felépülés. So as I stand in front of these groups every day, I need to persuade them that there are answers in this book that can change their lives, that can make things better, that can provide an answer to any question they may ever have. Ahogy nap mint nap ott ülök ezekben a csoportokban, meg kell győznöm a csoporttagokat arról, hogy ebben a könyvben, meg egyáltalán programban van válasz a kérdéseikre, van megoldás is van reménye számukra felépülésre. Remember that I used to be a trial attorney, and my job was to find the lies, to find the lack of truth. És hát ne feledjük, hogy ügyvédként dolgoztam, bírósági ügyvédként, tehát ezért feladatom az volt, hogy kiszimatoljam a hazugságokat, és a nyomába eredjek az igazságnak. In 26 years, this book has never lied to me. Has never been untrue about anything. Az elmúlt 26 évben ez a könyv soha semmiben nem hazudott nekem. Semmi igaztalanság nem jött elő. In the doctor's opinion, he describes our condition as being restless, irritable, and discontent. Az orvos véleményében úgy fogalmaznak a mi állapotunkról, hogy a nyugtalanság, az irritáltság és az elégedetlenség jellemez bennünket. After we work the steps in the family afterwards in this book, it says that surely God wants us to be happy, joyous, and free. A lépésmunka befejeztével az erről szóló részben úgy áll, hogy Isten minden bizonnyal azt szeretné, hogy boldogok és szabadok legyünk, és örömünket lejjük az életben. I was restless, irritable, and discontented, and if you relate to that, then
possibly there are answers here for you if you suffer from a spiritual malady. Én is nyugtalan, irritált és elégedetlen voltam, és hogyha magadra ismersz ebben, tudsz ehhez kapcsolódni, akkor lehet, hogy a számodra is vannak itt válaszok a spirituális betegségedre. I am today mostly happy, joyous, and free. Ma már az életemet zömében, boldogan, örömteli módon és szabadon élem. I used to suffer from anxiety. Today, I have peace in my life. Régen sokat szorongtam, ma lelki békében élem az életemet. I used to be an absolutely angry man, and I hated a lot of people. Tele voltam dühvel, indulattal, nagyon sokakat utáltam. Today, I have a feeling of love and of peace and serenity. Ma ott van bennem a szeretet, a béke és a megnyugvás. And I think that what we all really want is serenity and peace. Azt hiszem, hogy mindannyian pont erre a lelki békére vágyunk. And if we are able to have serenity and peace, then we don't need to eat to medicate ourselves for the way we feel. És hogyha ott van bennünk a lelki béke, akkor már nincsen szükségünk arra, hogy az étellel zsítbasszuk, vagy érzéstelenítsük el magunkat a fájdalmaink ellen. The only reason that I feel these things today, and I'm positive of it, is the result of working these 12-step programs for all these years. Semmi kétségem afelől, hogy ma azért van lehetőségem mindezt érezni és így élni, mert megtettem a 12 lépést, ahogyan ez ebben a könyvben le van írva. I promise you that if you do these things that are talked about in this big book and in our OA 12 and 12, that you can have a life that's filled with serenity, peace, and happiness. I promise. És hát biztosra vehetitek, én megígérhetem nektek azt, hogy ha megteszitek mindazokat a dolgokat, amik le vannak írva ebbe a könyvbe, és az OA 12 lépés és 12 hagyomány című könyvbe, akkor ti is megkapjátok az életetekbe ezt a lelki békét és ezt a boldogságot. So with that, let's get to the reason that we're here today, which is Bill's story. I hope I didn't drone on too long. Na, és akkor most bele is csaphatunk a mai nap témájába, vagyis Bill történetébe. Remélem, hogy a bevezető nem nyújt túl hosszúra. First of all, let's talk a little bit about why I should care about Bill's story. Először is próbálom egy kicsit reklámozni azt, hogy vajon miért is érdemes időt meg figyelmet szánni Bill történetének. The first reason is that if there was not a Bill story, there would not be an Overeaters Anonymous. Az első ok az, hogyha nem lenne ez a történet, akkor nem létezne az Anonim túllevők sem. I think there are more than 200 different 12-step groups. Ha jól emlékszem, akkor több mint 200 különböző 12 lépéses csoport létezik. But they all came as a result of this. And they almost all recognize this book in addition to whatever specific books they have. De mi egytől egyig ezen a könyvben alapulnak, és ezt azok mellett, az irodalmak mellett ugyanúgy elismerik, amelyek az ő adott függőségükhöz kapcsolódnak. So for me, in the same way that I look at my roots, this book is one of my greatest roots. Ja, hogy a gyökereimre gondolok, ez a könyv ott van a gyökereim között. Let's see, I'm a third generation American. Harmadik generációs amerikai vagyok. My grandparents were from Lithuania, not too far. A nagyszüleim Litvániából származnak. And from what I know of them, they speak to me even today
because when I think back on where I came from. És hogyha visszagondolok a gyökereimre, arra, hogy honnan jöttem, akkor a mai napig hallom az ő üzenetüket. So the first time I read Bill's story, I said, this isn't me. I want science. I want now. I want answers to my problems based on what is now. Amikor először elolvastam Bill történetét, akkor azon nöbörögtem, hogy ehhez nekem semmi közöm. Én a tudományban hiszek, én a jelenlegi dolgokban hiszek. Nekem olyan válaszok kellenek, amik a mából erednek. I didn't identify at all with who Bill Wilson was. Egyáltalán nem tudtam azonosulni azzal, aki Bill Wilson volt. But today I do. Ez már megváltozott. And his story is an amazing story that is a description of the progression of a spiritual disease, which resulted in bad things happening in his life and in his wanting to medicate to cover them up. A története az egy csodálatos leírása annak, ahogy a betegsége előre haladtával egyre nagyobb szüksége volt arra, hogy elérzéstelenítse magát a mindenféle életében fölmerülő rossz dolgok ellen. Bill Wilson was an amazing individual, and he actually is the result. Bill Wilson's an amazing individual, and he's the connection between me and between you and between everything that we have to give us hope. Bill Wilson egy csodálatos ember, és valójában ő kapcsol össze engem veled, és mindenkivel, akivel osztozunk a reményben. And it's the story of a very powerful man who descended into the depths of hell. And we get to see him do it and hear him do it and feel him do it in this story. Ez a történet erről a csodálatosan tehetséges férfiról szól, aki a magaslatokból pokoli mélységekbe zuhant a betegsége miatt, és mindez a szemünk láttára történik ebben a történetben. So let's take a look at Bill a little bit. And you know, I know it's a hard thing to bring this to life in a way that relates to your eating disorder, but just be open to who he was. Vegyük egy kicsit szemügyre Billt, és hát hadd jegyezzem meg, hogy nem könnyű valamifajta kapcsolatot szülni ezzel a történettel, és az evészavarunkkal. Arra kérlek, hogy legyél nyitott, és ezzel a nyitottsággal hallgass a történetét. So Bill Wilson's story starts in the big book around World War I. And the first place, in the first paragraph, I'm now looking at jet skis which are flying by me, and they're loud. I hope it's not coming across too much. Valahogy Bill Wilson történet az első világháború tájékán kezdődik. Közben nekem a figyelmemet az kicsit elvitték a jet skik, van, amire nem túl hangos. Okay, so Bill Wilson says, talking about going to World War I, that I was part of life at last. Amikor arról beszél Bill, hogy a háborúba ment a katonatársaival, akkor így fogalmaz, végre az élet sűrűjében éreztem magam. All the people in his town supported him, and he felt good, and he felt a part of, and he felt a part of a community. Mindenki a városából támogatta őt, úgy érezte, hogy na most igazán a közösség részévé lett. And when I was a child, I remember that wonderful feeling when I was accepted by my friends, when I was accepted by my family, and when I felt a part of. A gyerekkoromból én is föl tudom idézni ezt az élményt, ezt a csodálatos érzést, amikor a barátaim, a családom, a környezetem elfogadott, és azt éreztem, hogy szerves része vagyok. But yet the day came when I felt different. The day came when I felt isolated. The day came when I didn't feel a part of.
Aztán eljött az a nap is, amikor elkezdtem másnak érezni magam, kívülállónak, nem oda tartozónak. And I spent my life chasing that feeling of isolation and medicating because I didn't feel good with food and with other things. És az egész életem arról szólt, hogy ezt az elszigeteltség érzést próbálom valahogy elkergetni, és elérzésteleníteni magamban az étellel, mert nem éreztem jól magam. And Bill Wilson tells us that once he got overseas, he says, I was very lonely and again turned to alcohol. És ezzel kapcsolatban Bill Wilson így fogalmaz. Hamarosan elhajóztunk a tengeren túlra, nagyon magányos voltam, és megint a pohár után nyúltam. He didn't feel good, so he medicated. Nem érezte jól magát, úgyhogy elkezdte használni a szerét. We do the exact same thing, except we do it with food. Mi is ugyanezt tesszük, csak az alkohol helyett az étellel. You know, when I stand in front of my groups at work, and I try to find something that ties it all together so that they will all feel a part of this and a part of the same solution, what I tell them is, my name is Rick. And there I say I'm an alcoholic and I'm an addict, and I suffer from a spiritual disease. Amikor ott ülök a csoportjaimban, és próbálok találni valamit, ami egy ilyen szervező erő, egy ilyen összefogó erő, mindenkit egybehoz, akkor azt szoktam mondani, amikor bemutatkozom, hogy sziasztok, Rick vagyok, alkoholista, függő, és spirituális betegségem van. I will also tell them that I'm a compulsive overeater. És hát azt is hozzáteszem, hogy kényszeres túlevő is vagyok. But no matter what I say to them is that we all suffer from being emotionally and spiritually sick, regardless of what our particular disease is. És ebben az a lényeg, hogy attól függetlenül, hogy kinek milyen konkrét betegsége van, mindannyiunkban ott van ez a spirituális betegség, vagy ilyen. Ez az érző, ilyen. Okay. And once they accept that, then they're able to accept the solution a lot better, and to have a sense of commonality. There really is no difference between an alcoholic and an addict, a compulsive overeater, or any other of the disorders. És hogyha ezt képesek elfogadni, akkor már könnyebben el tudják fogadni a megoldást is. Az, hogy itt van a közösség, itt vannak a közös vonásaink, mert hogy valójában nincsen nagy különbség az alkoholista vagy más függő között, vagy legyen az kényszeres túlélni. We are not bad people, any of us, trying to get good. Nem vagyunk rossz emberek, egyikünk sem, mindannyian arra törekszünk, hogy jók legyünk, hogy jól legyünk. We are sick people trying to get better. Szóval nem rossz emberek vagyunk, akik arra törekszenek, hogy jobb legyenek, hanem beteg emberek vagyunk, akik arra törekszenek, hogy jobban legyenek. And this was the case with Bill Wilson. És Bill Wilson is ugyanilyen helyzetben volt. So he says eventually on the same first page that my talent for leadership, I imagine, would place me at the head of vast enterprises, which I would manage with the utmost assurance. És hát a következő lap tetején így fogalmaz, hogy úgy képzeltem, vezetői tehetségem, majd nagyvállalatok éléleti utak, amelyeket a legnagyobb magabiztossággal fogok irányítani. He had that kind of confidence in his abilities. Ennyire magabiztos volt, ennyire hitt a saját képességeiben. But his spiritual sickness prevented him from doing what he said he was going to do. Azonban a spirituális betegsége megakadályozta mindannak a kiteljesítését, amit ő itt megfogalmazott. Until he ultimately got sober. De aztán végül józanná vált.
And the truth is that he did become the head of a vast enterprise, Alcoholics Anonymous, because he started it. He's the reason for it. He És, was a leader. és hát az meg valóra vált, hogy ő tényleg egy nagyszabású vállalat vagy vállalkozás élére került, ez pedig az anonim alkoholistás lett. Tényleg vezető lett belőle. So he starts out high and good. And when he's in the war, the people he goes to war with give him a trophy or a prize, or because he was so good, you know, he did such a great job. De hogy magasról indul, sikeres az elején, elmegy a háborúba, ahol a bajtársai kitüntetik az érdemeiért, And comes back to the United States and he starts on his journey to be a great success. visszatérve az Egyesült Államokba, pedig egy újabb útra indul a siker felé. And then he says, the drive for success was on. I proved to the world that I was important. Erről így fogalmaz. Meg volt bennem a siker utáni vágy. Majd én bebizonyítom a világnak, hogy fontos ember vagyok. The confidence strong, it's there. Győzött a magabiztosságtól. That confidence, by the way, ultimately resulted in this book. És végső soron ez a magabiztosság hozta létre ezt a könyvet. This happened at the time where there was a boom on, it's called Wall Street in the United States. It's where the stock market is. Ugye ez abban az időben, mindez abban az időben történt, amikor a Wall Streeten, az amerikai tőzsdén nagy fellendülésre került sor. And his heroes were the business and financial leaders. That was kind of like his God. His God was Wall Street. A példaképei pedig az üzlet és a pénzügyi világ sikeres emberei voltak, és Billnek pedig szinte az istene volt a tőzsdei világ, Wall Street. And he's doing very, very well. Ekkoriban nagyon jól volt. Jól alakultak a dolgai. So well that he decides that he should get a motorcycle with a sidecar and drive across the country to find good businesses that would be good for investment. Olyannyira magabiztos volt, és olyannyira jól alakultak a dolgai, hogy ekkor kitalálták, hogy motorkerékpár, egy oldalkocsis motorkerékpárra pattannak, és hosszú útra indulnak, hogy mindenféle jó üzleteket kössenek. And he put his wife in the sidecar and 3 volumes of financial materials, and off they went. Az oldalkocsiba beültette a feleségét, és mellé tett 3 vaskos kötet pénzügyi tájékoztató kézikönyvet, és útnak indultak. That's the craziest thing I've ever heard. Ez a legőrültebb dolog, amit valaha hallottam. Who does that? You know, who does that? Ki csinál ilyet? But it resulted in his being very successful for years, 3 years, very, very successful at predicting what good businesses were and where people should invest their money. Képzeljétek el, hogy ez neki évekig baromira bejött. Azzal foglalkozott, hogy megpróbálta megjósolni, hogy melyek lesznek azok a részvények, amelyekbe sikeresen lehet befektetni az embereknek a pénzét. But in October of 1929, there was the beginning of what's called the Great Depression. Azonban 1929. októberében hát elszabadult a pokol a tőzsdén, ekkor indult el a nagy hanyatlás. Válság. He talks about men jumping to their deaths from the towers of high finance. That's how bad it was. Olyan rossz volt a helyzet, hogy megírták az újságok, hogy sokan a nagy bankok felhőkarcolóiról vetették magukat a halálba. And when he writes the words high finance, he does initial capitals for the H and the F.
És hát amikor a pénzügyi világról beszél, akkor ezt nagy kezdőbetűkkel említi. So everywhere in this book where you see words with initial capitals, it's Bill Wilson referring to what his God was at the time. A könyvben, hogyha megvizsgáljátok, valahányszor nagy kezdőbetűket láttok, mármint nem a mondat elején, hanem amúgy a szövegben, az mindig arra utal, hogy Bill Wilson akkor éppen mit tekintett az Istenének. He's in a bar, and he's at work rather, and he looks, and the messages are that certain stocks that he invested in heavily and had his friends invest in have been cut in half. Éppen egy bárban ücsörög, amikor utoléri a hír, hogy azok a részvények, tőzsdei részvények, amiben az ő összes pénze és a barátai ő tanácsára betett összes pénze volt, azok meredeken zuhannak. So here we're seeing Bill start to decline because what does he do? He says, tomorrow will be another day. Itt a hanyatásnak indul Bill története, úgy fogalmaz, hogy holnap újra feljön a nap. Ahogy írtam, visszatért belém a régi erős elhatározás, hogy győzni fogok. But today he would just get very drunk. Tehát holnap újra feljön a nap, de addig is ma jól berúgok. So we're starting to see his decline in response to things. Úgyhogy azt látjuk, hogy Bill elindul a lejtőn mindazoknak a dolgoknak a hatására, amikre történnek. And eventually he loses his job, he loses his money, he loses everything. Ez oda vezet, hogy végül elveszt mindent, a munkáját, az összes pénzét. And he went to live with a friend who had a lot of money, but the friend eventually had to throw him out, and his wife. És akkor a feleségével segítséget kaptak egy barátjától, akinek sok pénze volt, de az ivása miatt ez a barát is kénytelen volt őt elbúcsújtani. And he says, and it's on page 5 that I'm referring to in my notes. He says that liquor ceased to be a luxury, it became a necessity. A következő idézet úgy szól, hogy az ivás megszűnt fényűzés lenni, szükségletté vált. And with me, this was true here, that I found myself getting to a point where I wasn't eating for nutrition, but I was just stuffing my face to avoid the feelings. Rám ez az evés tekintetében úgy vált egyre igazabbá, hogy eljött az a pont, amikor nem azért tettem, hogy tápláljam a testemet, hanem egyszerűen csak tömtem magamba az ételt, hogy ne érezzem az érzéseimet. And they were sad times for me and for Bill Wilson, and I imagine maybe some of you. És hát ezek sajnáló idők voltak nekem is, Bill Wilsonnak is, és azt képzelem, hogy többeteknek is. He gets the realization that this has to stop. He's got to do something about this. És akkor eljön egy pont, amikor azt mondja, észhez tértem, ennek véget kell vetni. And he says that he came home drunk just after saying that it's over, I won't do this again. És miután kijelenti azt, hogy észhez tértem, ennek véget kell vetni, nem sokkal ezután részegen érkezik haza. And he says, shortly afterward, I came home drunk. There had been no fight. Where had my high resolve been? Szóval nem sokkal ezután részegen érkeztem haza, nem volt veszekedés. Hová lett a nagy elhatározásom? And I reached points where I didn't even try to fight the consumption of large amounts of horrible foods. I had no resolve. And I looked at this and I said, I relate. De az én életemben is volt olyan pont, eljött ez a pont, amikor már meg se próbáltam gátat szabni annak az irgalmatlan mennyiségű szemétnek, amit
hát kaja formájába bevittem a szervezetembe, és akkor ezt olvasva azt éreztem, hogy nagyon tudok kapcsolódni. Oh, and by the way, the Great Depression in the United States had negative effects on international markets. És hát azt is tegyük hozzá, hogy az Amerikai Egyesült Államokban bekövetkezett nagy válságnak jelentős hatása volt a nemzetközi piacra is. And I happened to read that Magyar, is that the right way to say Hungary? Magyar was detrimentally affected equally by this Great Depression because there was no place, the exports became very unvalued. So it affected Hungary also. Szóval nem olyan rég olvastam pont erről, hogy Magyarországra is komoly negatív hatást gyakorolt ez az időszak, ez a válság, mert hogy az export az okafogyottá vált. So he is suffering from remorse about drinking and horror and hopelessness. Másnap nagyon mély lelkiismeretfurdalást,isszonyt és reménytelenséget él át. His wife got a doctor, and the doctor gave him sedatives, but by the next morning he was taking the sedatives and drinking on top of it. Ekkor a felesége kerített egy orvos, aki eljött hozzá, és erős nyugtatókat adott, de másnap már a nyugtatóval együtt itta a piát. So his brother-in-law gets him placed in this, at the time, nationally famous rehabilitation hospital. És akkor az történt, hogy a sógora szerzett neki egy helyet egy országos hírű kórházban, ahol rehabilitációval foglalkoztak. And the doctor, Dr. Silkworth, who's the one who wrote the doctor's opinion, meets him for the first time. Ekkor találkozik először vele az orvos, Dr. Silkworth, aki az orvos véleményét írta az előző fejezetben. And he dries out over 5 days. 5 nap alatt kiózanodik. And the doctor explains to him that when it came to alcohol, alcoholics are weak, and it gave him, oh, there's a reason, I'm weak. So he had this understanding, he got knowledge of why he was drinking so much. És ez az orvos abban segítette őt, hogy megértse, hogy van egy oka annak, méghozzá a gyengesége, ami miatt nem tudja kontrollálni az ivását. So he said, surely this was the answer. Self-knowledge. Remember I talked about self-knowledge in my own eating disorder? Így szól a könyvben ez az idézet, ez tehát a megoldás, gondoltam, az önismeret. Talán eszetekbe juthat, hogy nem is olyan régen beszéltem a saját tudásomról a betegségemmel kapcsolatban. But self-knowledge doesn't work if you're an addict, if you are a compulsive overeater, if you suffer from addiction. De hogyha függők vagyunk, hogyha szenvedélybetegek vagyunk, akkor az önismeret nem segít. I know a definition of addiction which has 3 parts. A függőség definíciója 3 részből tevődik össze. First, anything we do on a constant basis. Az egyik része az, hogy bármi ennek minősülhet, amit rendszeresen végzünk. Which is mood altering. A második része, hogy valami olyasmit használunk, ami tudatmódosító. So having a drink is mood altering. Szóval például, hogyha iszunk egy pohár alkoholt, az is tudatmódosító. Eating a big meal is mood altering. Majd egy kiadós vakoma elfogyasztása is tudatmódosító hatású. Exercise is mood altering. A sportolás is ugyanígy hat a tudatunkra. But here's the difference. It's number 3. Most jön a harmadik komponens, ami a lényeg. And has negative life
consequences. Szóval amikor valamit rendszeresen használunk, ami tudatmódosító hatású, és jön a harmadik pont, negatív következményekkel jár az életünkre nézve. So if I compulsively overeat to the point of getting sick, of losing my job, whatever the consequence is, that's an addiction. Akkor beszélhetünk például a kényszeres túlélés függőségéről, vagy addikciónak akkor tekinthetjük, hogyha mondjuk olyan mértéket tölt az evésem, hogy megbetegszem tőle, vagy elvesztem a munkámat. And it's really the same for all of the addictions, for anything, sex, love, exercise, you name it. Think of one, and that definition will apply. És ez a definíció mindegyik függőségre igaz, bármire gondolhatunk, legyen az a szexfüggőség, a szerelemfüggőség, a kényszeres sportolás. Hogyha ez a 3 pont igaz, akkor teljesül a definíció. So Bill Wilson leaves the hospital thinking he has the word and the knowledge, but he doesn't, and he falls even deeper and even deeper and even deeper. Szóval Bill Wilson kikerül a kórházból, úgy véli, hogy megvan a megoldás, tudja, tutit, ez az önismeret, de csak egyre lejjebb és lejjebb és lejjebb csúszik a lejtőn. And he finds himself in the hospital in short order 4 times. És aztán nagyon rövid időn belül 4-szer újra kórházba kerül. So here's where we get to the first step in Bill's story. Itt jutunk el a Bill történetében az első lépéshez. And I'm going to be on page 8 from those quotes I gave you, because it's a long one. Okay. Here's what Bill says. No words can tell of the loneliness and despair I found in that bitter morass of self-pity. Quicksand stretched all around me in all directions. I had met my match. I had been overwhelmed. Alcohol was my master. A 7. oldal lapján található az idézet, mint szó annak az elhagyatottságnak és elkeseredésnek a leírására, amit az önsajnálatban merülve éreztem. Belesüppettem az engem körülvevő mocsárba. Ellenfelemre akadtam, vereséget szenvedtem, legyőzött az alkohol. That's Bill Wilson's first step. Ez Bill Wilson első lépése. So he first found that knowledge was no good. Először rájött, hogy a tudás nem segít, Then he comes to the conclusion that he's powerless over alcohol and his life is essentially unmanageable. eljut arra a felismerésre, hogy tehetetlen az alkohollal szemben, és hogy az élet alapvetően irányíthatatlan vele. Ezek a sorok erről szólnak. So surely this will fix him now that he knows he's an alcoholic and he can't even take one drink. És akkor úgy gondolja, hogy na, akkor ez majd minden helyre billent, hogy tudja már, hogy alkoholista, és hogy egy kort italt sem ihat. It didn't work. He goes home and he drinks and drinks and drinks. És akkor ezután hazamegy, és ott folytatja az ivást, ahol abba hagyta. But he gets a telephone call from an old friend. Ekkor azonban megsérren a telefonja, és egy régi barátja jelentkezik be. And his friend asked to come over, and he did. Szerette volna meglátogatni ez a barát, és hamarosan meg is érkezett az otthonán. His friend, who he used to drink with, was sober. Ez a régi ibóci barátja józanon érkezett. And Bill offered him a drink, and he didn't take it. Bill azonnal itallal kínálta, de ő nem fogadta el. So Bill said, good, that's more for me. De Bill azt mondta, hogy jó vele, de több marad nekem. But his friend then described everything that had happened, and Bill said, what's got into you? És ekkor azonban a barátja elsorolta, hogy mi történt vele, és Bill csodálkozva kérdezte, hogy de hogy mi jutott velé? Mondd már meg, mi van veled.
And his friend said, I found religion. Erre a barátja azt mondta, hogy vallásos lettem. And Bill said, get out. No. Erre Bill azt mondta, adjál már. But he noticed the difference in his friend, and his friend kept talking. Ugyanakkor nem tudta nem észrevenni, hogy mennyire megváltozott a barátja, aki tovább mesélte a történetét. Bill at the time didn't believe in God. Akkoriban Bill még nem hitt az Istenben. But his friend said, why don't you choose your own conception of God? Ekkor viszont a barátja azzal az ötlet szerelt elő, hogy megtalálhatná a saját felfogása szerinti Istenét. And his friend said, it was only a matter of being willing to believe in a power greater than myself. Nothing more was required of me to make my beginning. És akkor így szólt a következő mondat, mert csak attól függött az egész, hogy hajlandó vagyok hinni egy nálam hatalmasabb erőben. Az elinduláshoz semmi többet nem kellett tennem. This was Bill Wilson's step number 2. Itt került sor Bill Wilson második lépésére. Do I now believe, or am I even willing to believe in a power greater than myself? Hiszek-e, vagy legalábbis hajlandó vagyok hinni egy nálam hatalmasabb erőben. The key word here, by the way, is willing. A kulcs szó itt a hajlandóság. This big book, with all the stories, is 575 pages. Ez a nagy könyv, aminek a végén ott vannak a történetek is, 575 oldalas. I wonder, what do you think the most used word is in the big book? Is it God? Mit gondoltok, hogy mi a leggyakrabban előforduló szó ebben a könyvben? Az Isten? Is it alcohol, or is it sober? Az alkohol, vagy a józanság? The words will, the willing, and willingness, the three descriptions of being willing, appear 564 times. 564-szer fordul elő a hajlandóságnak 3 különböző alakja a nagykönyvben. So for me, the most important words in the big book and in my life as a compulsive overeater are, what am I willing to do? De számomra a nagykönyvben és az életemben a legfontosabb szó vagy kifejezés az, hogy mit vagyok hajlandó megtenni. Overeaters Anonymous is not a program for people who need it. Az anonim túlélők nem azoknak szól, akiknek szüksége van rá. It's not even a program for people who want it. Nem is azoknak, akik akarják ezt a programot. It's a program for people who are willing to take the action necessary to do these things. Ez a program azoknak szól, akik hajlandóak megtenni azokat a lépéseket, amik ezekhez a dolgokhoz szükségesek. Okay, so here we go. Bill's done the second step and he leaves the hospital. Na hát akkor most itt tartunk, hogy Bill megtette a második lépését, kijött a kórházból. Well, actually, I'm sorry, I got it wrong. So he has this, he's told about this second step by his friend, Ebby, at his house. He does the second step while he is at home. Bocsánat, összekevertem a dolgokat, mert hogy a második lépésre Ebby barátja mesél neki, és a második lépést ott az otthonában teszi meg. So now we have Bill. He's got knowledge. He's taken the first step, and he's taken the second step. Surely he'll stay sober now. Itt van nekünk Bill, akinek ott van a birtokában a tudás, megtette az első lépést, megtette a második lépést. Hát mi más várna rá, mint a józanság? No. Nem. Ebby leaves. Bill drinks. Elmegy a barátja, ő meg vedelmez. And he continues to drink. És abba se hagyja.
until he has to be hospitalized again. Egészen addig, amíg újra kórházban nem köt ki. He's diving and he's diving and he's diving. He's getting sicker and he's getting sicker and he's getting sicker. Közelít a vödör aljához, egyre betegebb lesz. But he finds himself back in the hospital, and now something happened. De ott van megint a kórházban, és történik valami. And this is on page 13, at least where I have the quotes listed. He says, at the hospital, there I humbly offered myself to God as I understood him to do with me as he would. Egy újabb idézet jön, a kórházban ekkor alázatosan fölajánlottam magam Istennek, ahogy akkor fölfogtam őt, tegyen velem, amit akar. Third step. This is Bill's third step. He had what is called a white light experience. Itt jön Bill harmadik lépése, ez egy megvilágító erejű Isten élmény volt. He says the room actually lit up and he could feel the presence of God. He could feel a wave. Egy egészen katartikus élmény volt, ahogy az egész szoba megtelt fénnyel, érzékelte Isten jelenlétét, és ahogy kegyelmi befogadja őt. And I consider myself the luckiest man in any of the programs. Szerintem minden programban én vagyok a legszerencsésebb fickó. Because at my first meeting with the director of that support group, I felt, well, let me take it back. At that first meeting with the support group, the director asked me what was wrong, what had I done? Amikor először elmentem találkozni annak a támogató csoportnak a vezetőjével, akkor azt kérdezte tőlem, hogy mi a baj, mit csináltam, vagy mi a probléma. And I thought, here we go. Now he's going to tell me that I'm no good. What was I thinking? You're going to have to be punished. És akkor bennem meg az merült föl, na, akkor most meghallgathatom megint, hogy mennyire elrontottam a dolgokat, és hogy nem jól csináltam őket, és jön a büntetés. Just like so many other people throughout my life had. My wife, my mother, my bosses, they all said, what's wrong with you? Szóval, hogy azt gondoltam, hogy itt is ugyanazt fogom kapni, mint az életemben már számtalanszor az anyámtól, a feleségemtől, a főnökeimtől, akik azt mondták, hogy hát nem hiszem el, hogy ezt csináltad. Milyen baj veled? And I looked at this man, and he just looked back at me. És akkor átpillantottam erre a férfire, aki visszanézett rám. And I waited for him to holler at me, to do whatever he was going to do. És akkor vártam, hogy rám mérje a büntetést, rám negincsen, vagy tegyen, amit akar. But he looked across the table at me, and we, with eye contact and a compassionate look on his face, and he said, I understand. De ő így átvajolt az asztalon, belenézett a szememben, láttam benne az együttérzést, és csak ennyit mondott, hogy This was almost 26 years ago. ez majdnem 26 évvel ezelőtt történt. And when I tell you this, it's just like it happened this morning. De amikor elmesélem, még mindig olyan, mintha tegnap történt volna. I understand magic. Ahogy ennyit mondott, hogy értelek. Ez a legnagyobb varázslat, amit lehet mondani valakinek. He didn't judge me because he understood me. Nem ítélt meg, azért, mert megértett. Megértette, hogy miben vagyok. And he understood me because he was me. Azért értett meg, mert ő is én voltam. And I understand you because I am you. Én pedig azért értelek meg téged, mert én te vagyok. And each day at work, when I speak to the alcoholics and the addicts and some compulsive overeaters and people with mental difficulties,
Nap mint nap, amikor a munkámban függőkkel beszélek, legyenek ők alkoholisták, kábítószeresek, vagy kényszeres túlélők, vagy mentális zavarokkal küzdők. And remember, these are people, the worst time in their life, detoxing from heroin, their lives are blown up, cocaine, terrible times. Ne feledjük, hogy olyan emberekről beszélnek, akik éppen a pokolt járják meg az elvonás közben, amikor jönnek a heroinról vagy a kokainról. And when I look them in the eye and I say, I understand you because I am you, sometimes I see the light go on. És amikor belenézek a szemükbe, és azt mondom, hogy megértelek, mert hogy én te vagyok, akkor azt látom, hogy kigyullad a fény. And at those times, my life gets better. És abban a pillanatban az én életem is jobbá válik. And for all the different ways that I used to get high and eat and drink, there is nothing better than that magic moment when we sit across from each other and understand each other. És hát ha arra gondolok, hogy hányféleképpen téptem be, rúgtam be, ettem magam zsibbatra, ahhoz képest, szóval mindez semmi ahhoz képest, a pillanathoz képest, amikor egymással szemben ülünk, és megértjük egymást. In fact, there are times where I will be at a big meeting, 100 people or more, and I'll hear my name called out across the room. Olyan is van, amikor valamilyen nagy összejövetelen vagyok, valami hatalmas teremben, és akkor hallom, hogy valaki a terem másik oldaláról kiáltja a nevemet. And some guy will come up to me and I'll hear, Rick, how are you? És akkor látom, hogy valaki ilyen szépen karokkal közelít, kajavál, hogy hello, Rick, hogy van? And I don't know who this guy is. I can't place him. I don't know who he is. He's, you know. Fogalmam sincs, hogy az illető kicsoda, azt se tudom, honnan ismerem. And then he'll say, Rick, remember it's me, George, from the treatment center. És akkor ilyen sugárzó arccal, és azt mondja, hogy hello, Rick, hát nem emlékszel, George vagyok a rehab központból. And then I'll say, oh my God, you look so good, you're doing so well. És hát akkor én meg így a fejemhez kapok, hogy Isten, hát milyen csodálatosan jól nézel ki, és hogy jaj, de jó látni. And I've actually had people say, I was in your meeting, and what you said changed my life. Vagy amikor oda jönnek hozzám, és azt mondják, hogy ott voltam a gyűléseden, és amit mondtál, az megváltoztatta az életemet. And I can assure you that there is never a better feeling in life that you could have than to have that happen. És hát hadd mondjam el, hogy a világon ennél nincsen jobb érzés, mint amikor ez megtörténik velem. So anyway, getting back, I got off on the side a little bit. Kicsit elsodródtam, úgyhogy most visszamászunk a főcsapásra. But these things are possible. This is the love that we can feel if we just do some of this work, I promise you. I guarantee it. De hogy ez a szeretet, ez mind lehetséges, és ugye ezt mind megkapjuk, hogyha elvégezzük a munkát. Ezt most itt és most megígérem meg. So here we are, Bill's done 3 steps. He's in the hospital. Szóval a Billhez, aki megtette a 3 lépést, kórházban van éppen. And Bill acquaints his friend with his problems and with his deficiencies. És akkor elmondja a barátainak a problém, megosztja a barátaival a problémáit és a hiányosságait. And they talk about, essentially, they're talking about steps 4, 5, 6, and 7. Ekkor gyakorlatilag a 4., 5., 6. és 7. lépésről beszélnek. What he's done to other people, what his character defects are. Amikor arról esik szó, hogy mit tett más emberekkel, tehát hogy milyen jelenhibái vannak, milyen károkat okozott. All of the steps are right here in this book in Bill's story. But he didn't have the big book to read, so they did them just very quickly.
Szóval már itt, ebben a könyvben, már itt Vedd történetében az összes lépés megtalálható, de hát neki ugye nem volt ott a nagykönyv, amit elolvashatott volna, úgyhogy ilyen seppében tették meg ezeket a lépéseket. Today, when I work the steps with a sponsee, I do it the same way as my sponsor did it with me. Manapság, amikor egy szponzor által dolgozok a lépéseken, akkor én ugyanúgy veszem ezt, ahogy az én szponzorom vitt keresztül engem a lépéseken. It takes me about a year to do that. Körülbelül egy évig tart. Compulsive overeaters sometimes don't want to wait that long. De van olyan, hogy a kényszeres túlélők nem akarnak ilyen sokáig várni. We are immature people. Már hogy éretlen emberek vagyunk. We don't like delay of gratification. Nem akarjuk késleltetni a kielégülést. We are willing to do the work, but we want the results now. Now. Szóval, hogy megcsináljuk a melót, elvégezzük a melót, de most akarjuk az eredményt. There is a doctor, his name is Harry Tiebout. Van egy orvos, Harry Tieboutnak hívják. He was the first psychiatrist to study alcoholics. Ő volt az első pszichiáter, aki ezen tanulmányozta az alkoholistákat. It's the same process that is ours as addicts. A folyamat az lényegében ugyanaz, mint amilyen. Ugye mindennel függők vagyunk. He said first he said that there are two things that stand in the way of getting the solution. Először azt fogalmazta meg, hogy két dolog áll az eredmény, vagy a megoldás útjában. The first is denial. Az első a tagadás. I'm having stress. People are telling me I've got a problem and that things are wrong. Valamilyen feszültséget élek át, és a környezetem azt mondja, hogy valamit rosszul csinálok. If I just say, no, I don't have a problem, I deny it, stress drops immediately. Hogyha azt mondom, hogy nem, nekem nincsen semmi bajom, hagyjatok békén, akkor azonnal lecsökken a stressz szinten. It's kind of like eating something too much or taking a drink where you just immediately say, Ez kicsit olyan, mint amikor valamit bezabálok, vagy iszok egy fröccsöt, és rögtön azt érzem, but it doesn't last, does it? de hát ez nem tart sokáig, ugye? Now I have to eat more to reduce the anxiety again. És folyamatosan a kajába kell leszorítanom a szorongás szinten. And then the doctor says, even if I admit that I have a problem, there's a second level. És akkor ez az orvos azt mondja, hogy még hogyha be is vallom, hogy problémám van, akkor jön egy ilyen következő szint. Second level is what's called defiant grandiosity. A második szint, az valahogy úgy megfogalmazható, hogy ilyen védekező felfúvalkodottság. So that says, yes, I have a problem, but I can handle it. Ezt úgy lehet elképzelni, hogy azt mondom, hogy jó, van nekem egy kis problémám, na de hát én ezt megoldom. Tudom kezelni. So we usually get to a point where we have to have a circumstances which turns on the light switch for solution. Szóval általában arra van szükségünk, hogy jöjjön valami olyan körülmény, vagy külső történés, ami felkapcsolja a villanyt, és megmutatja a megoldást. And that circumstance usually includes what's called ego deflation at depth. Ez a körülmény, ez úgy leírható, mint az egónak az összezsugorodása, méghozzá mélyben menően. We need a gut punch sufficient to. Tehát gyakorlatilag ezt egy gyomrosnak képzelhetjük el, amitől így összezuhanunk. Kizökkenünk a felfúvalkodottságunkból.
And I was in such trouble in my life that I got that gut punch a number of times. Nekem többször is az életemben eljött az a mélypont, ami meghozta ezt a gyomrost. And I got to the point where I got to the point where I said to myself, oh my God, my way didn't work. És az a pont is eljött, amikor hát bevallottam magamnak, hogy az nem vált be, ahogy én próbáltam. If it had been the day before and you told me about this program, I would have said, go away, you have a problem, I don't. Szóval, hogyha korábban hallottam volna, ha ezelőtt a pont előtt hallottam volna a programról, jöttek nekem a programról, akkor azt mondtam volna, hogy hagyjatok már békén, hát nektek biztos van bajotok, nekem úgy. But that day, if you had said to me, Rick, go to Hungary and pray alms, I would have done it. De hogyha azon a napon, amikor megjött ez a gyomros, valaki azt mondja nekem, hogy na, Rick, indíts Magyarországra, és imádkozzál félnállva, akkor megtettem volna. That's a place where we all need to get to eventually. Mindannyiunknak erre a mélypontra kell eljutni. Just tell me what to do, and I'm willing to do it. Csak mondd meg, hogy mit csináljak, bármire hajlandó vagyok. This is actually a simple program, but it's a simple program for complicated people. Ez egy nagyon egyszerű program, nagyon bonyolult zűrös embereknek. So, in the hospital, Bill also talks about the people he harmed, that he had resentments toward, and being willing to go to the people he had harmed. So that's steps 8 and 9. I'm sorry, steps 8 and 9. A kórházban Bill arról is beszélt, vagy azoknak a listáját is összegyűjtötte, akiket megbántott, és akikre neheztelt, és hajlandóvá vált jó betételt adni, nekik elmenni hozzájuk. Ez pedig a 8. és 9. lépés. The spiritual solution was now in Bill's life. Itt jelen Bill életében a spirituális megoldás. Rick, like 10-15 minutes more. I got it. Okay. I'll have to speak faster. I got it. Okay. What's most important was that, well, first of all, let's do this quickly. Do you want to know what my God is? Akkor most pörgessük fel egy kicsit. Tudod, szeretnétek, hogy milyen az én Istenem? It's none of your business. None of your business. Semmi közöttök hozzá. And your God is none of my business. A te Istenedhez pedig nekem nincsen semmi közöm. What we have in common is first that we have a disease that wants to kill us. Amiben közösek vagyunk, az, hogy egyrészt mindannyiunknak van egy halálos betegsége. What we have in common, secondly, is a spiritual solution. Másrészt az is közös bennünk, hogy ahogy találtunk egy ilyen spirituális megoldást, amit együtt gyakorolunk. But our individual beliefs could separate us. De az egyéni hiedelmeink, vagy hitrendszerünk, az elválaszthat bennünket, különbözővé tesz bennünket. So if your God is different than mine, then perhaps you would be saying, my God is better than yours. Hogyha a te Istened más, mint az én Istenem, akkor könnyen mondhatod, hogy egyikünké vagy másikunké jobb. But what we have in common is that none of us is better than the next person or less than the next person. De pont az a közös bennünk, hogy egyikünk sem több, sem kevesebb a másiknál. And as long as our God works for us, that's what's important. It's not important that you believe in what I believe. De csak az a fontos, hogy az Isten támogat engem, bennünket. Nem az a lényeg, hogy te ugyanabban higgyél, mint amiben én hiszek. So Bill was told, when you pray, never ask for yourself, but pray for God's will for you.
Bill úgy fogalmazott erről, hogy amikor imádkozom, sosem magamért imádkozzak, hanem mindig az Isten akaratát keressem. You can ask for something specific as long as it bears on your usefulness to other people. Szóval, hogy Isten velem kapcsolatos szándékát keresem, és hogy imádkozhatok valami konkrétumért, amennyiben az hasznosságot hoz, mások hasznára válok vele. So Bill's friend said that it was absolutely necessary to demonstrate these principles in all of his affairs. Bill barátja úgy fogalmazott, hogy kulcsfontosságú volt, hogy az élete minden területén ezeket a tulajdonságokat megvalósítsa, így élje az életét. And Bill realized that faith without works is dead. Szóval, hogy ezeket az elveket vallja minden területén, és a hit tettek nélkül halott. And he also realized that when everything else failed, work with another alcoholic would save the day. Hamarosan arra is rájött, hogyha minden más megoldás csődöt mond is, egy másik alkoholistával való munka megmenti a napját. So he learned what he had to do in life, and he stayed sober for the rest of his life. Szóval megértette, hogy mit kell tennie az életében, és a hátralevő éveiben, napjaiban józanon élt. And yet, even though I have to take this completely seriously, it says in the big book down the road, we are not a glum lot. We are not sad people. We absolutely insist on having a good time, on enjoying life. De az is szerepel a nagykönyvben, hogy ugye mindezzel együtt, ezzel a sok melóval együtt, egyáltalán nem vagyunk egy ilyen siralmas, szomorú banda. Nagyon is fontos számunkra a vidámság. So in the last paragraph of Bill's story, he says that each day, my friend's simple talk in our kitchen multiplies itself in a widening circle of peace on earth and goodwill to men. A Bill történetének utolsó bekezdésében ez áll. Barátom konyhánkban előadott egyszerű beszéde minden nap folytatódik. Egyre szélesebb körben. Békét hozva a földre, és jó akaratot az embereknek. Before I came to the program, I loved my wives. I'm sorry. More than one wife. Mielőtt a programba érkeztem, hát több feleségem is volt, akiket szerettem egytől egyig. I love my children. A gyerekeimet is nagyon szerettem. Otherwise, I was indifferent to most people. De mindenki mással nagyjából közönös voltam. And I hated the rest of them. És aztán sokan voltak, akiket meg egyenesen utáltam. As a result of this program today, it's flipped. A programnak köszönhetően mindez megváltozott. Today, I don't hate anyone. I don't use the word hate except when I'm in one of these meetings. Manapság már senkit sem utálok, nem használom az életemben ezt a szót, kivéve a gyűléseken. I used to be such an angry man, but I'm not today. Régen majd szétvetett fedő, ma már nem ilyen vagyok. I don't have to eat to stuff down my feelings. Nem kell az étellel elfújtanom az érzéseimet. I can actually enjoy a sense of peace and love. The same kind of love that I had for those special people, I can have for everyone today. Ma már tele vagyok szeretettel és békével, olyan szeretettel, ami régen csak a hozzám legközelebb állóknak járt. Ezt most már mindenki ilyen tudom érezni. I can honestly say today that I love you all. I really do. Ma őszintén mondhatom, hogy szeretek benneteket. Tényleg. If I had heard me saying this at my first meeting, I would have said, somebody needs to take that guy outside and slap him around.
Hogyha ezt az egészet, amit most én itt elmondtam, az első gyűlésemen hallgattam volna, akkor biztos, hogy azt mondom, hogy na valaki vegye a hónalra ezt a fickót, és locsolja fel idegvízzel. But today my heart's filled up, and it's filled up with you. De mára tele van a szívem, és veletek van tele a szívem. I promise you, if you do these things, great things will occur in your life. És biztosra vehetitek, hogyha mindezeket a dolgokat megteszitek, csodálatos dolgok fognak történni az életetekben. I think I've said enough, so thank you and I love you. Szerintem eleget mondtam, úgyhogy köszönöm, szeretlek benneteket. Thank you, Rick, for your share. And in the following 20 minutes, I guess, Dori, please help me out here. The floor will be open for questions. Köszönjük szépen Ricknek a bevezetőjét, és Dori, egész vizsgáról mondom, a következő 20 percben következnek a kérdések, hogyha vannak. Akkor visszaveszem a szót, köszi szépen. Köszönjük szépen társunk bevezetőjét. Szóval a következő 20 percben lehetőség nyílik a bevezetővel, a mai lépéssel és a nagykönyvvel kapcsolatban kérdéseket feltenni a speakerünknek. A kérdésedet kétféleképpen teheted fel. A Zoomban alul a Reactions részben, ahol a kis fej van, a Raise Hand gombra kattintva jelentkezhetsz, és amikor levezető társunk szólít, akkor megfogalmazhatod magyarul közvetlenül a speaker felé, ezzel hozzájárulsz a kérdésedről készített hangfelvételhez. Vagy elküldheted írásban privát chatben a levezetőtársnak, aki most Timi T. Név nélkül fel fogja a levezetőtárs olvasni a kérdést. A privát chat úgy lehetséges, hogy megnyitod a chat ablakot, és a megírt üzenet címzetjeként nem a mindenkit, everyone, hanem a levezető nevét állítod be. A levezető társunk a jelentkezések és beérkezések sorrendjében fogja szólítani a társakat és felolvasni a kérdéseket. És akkor szeretettel várjuk a kérdéseket. Júlia, hallgatunk. Igen, te amatőr vagyok. Sziasztok, Júlia vagyok, kényszeres túllevő. Hi Rick, my name is Julia. I'm a compulsive overeater. Sziasztok! És azt szeretném a Ricktől megkérdezni, hogy mit javasol azoknak, akik hozzáfordulnak segítségért, és mit tapasztalja. So Rick, what would you suggest to those people who turn to you for help? And you just feel, vagy azt tapasztalja, hogy a willjük, tehát az akaratuk még nem ott tart, hogy mindent vagy bármit megtennének a józanságért. Azt mondják, hogy bármit megtennének, de hogy a szöveg más, mint a tapasztalat. So the question goes, Rick, what do you suggest to those who turn to you for help, and you see that although they say that they are willing to do anything, but actually they don't seem to be completely willing? There's a saying which is no wine before its time. Van egy olyan mondás, aminek az a lényege, hogy mindennek eljön a maga ideje. Until somebody is ready. Anything we say, some of it will sink in. It may not work, but they have to get to the place where they're ready. Mindenkinek el kell jutni arra a pontra, amikor készen áll. Addig bármit mondhatunk, annak lehet, hogy egy része bejut, de el kell érkezni rá. The first question I have for somebody, if they ask me to help them, is, are you willing to go to any lengths? Az első kérdés, amit fölteszek annak, aki segítséget kér tőlem, hogy hajlandó vagy bármit megtenni. If they say they are, then my next statement is, okay, I want you to call me tomorrow morning and every morning at 6:30 a.m.
Hogyha igennel válaszol, akkor a következő kérésem hozzá az, hogy ahogy holnap, és mostantól minden reggel pontosan 6:30-kor hívjál fel engem. If they say yes, this is a good thing. Hogyha igen mond, akkor ez egy jó jel. But if they say, but I've been so sick and I just don't like to get up in the morning, És hát, hogyha azt mondja, hogy hát beteg is vagyok, nem is vagyok korán kelő, hát so it's about willingness. And if they're not willing, there's nothing I can do. itt már rögtön itt bejön a képbe a hajlandóság. Ha nem hajlandóak, akkor én nem tudok mit tenni. And I say to them, I want you to meet me every Saturday at this meeting. Vagy azt mondom nekik, hogy azt kérem, hogy minden szombaton legyél itt ezen a gyűlésen. And if they say, but I've been so bad to my girlfriend, I told her she could have the weekends, then I know he's not willing. Ahogyha az élet azt mondja, hogy de hát már megígértem a barátnőmnek, hogy együtt töltsük a hétvégét, akkor ebben én látom, hogy az illető nem hajlandó. And I'll tell them what I believe is the truth. És megmondom neki, ami szerintem az igazság. It happens when it happens, but you have to be ready. És szóval, hogy van, hogy így történik, de ahhoz, hogy ez a munka elinduljon, készen kell legyünk. And I just say, go to meetings, get a sponsor, do the work. And then the rest is up to, and I tell that person, if you're willing to do the work, I'm available 24 hours a day. If you're not willing to do the work, don't call me. Call me as a friend, but not as a sponsor. Azt szoktam mondani, hogy akkor járj el gyűlésekre, keresd szponzort és végezd el a munkát. Meg azt is szoktam mondani, hogy ha hajlandó vagy, akkor 24 órában itt vagyok. Hogyha nem vagy hajlandó, akkor szponzorként ne ügyelj, barátként tudhatsz, de szponzorként nem. Te vagy a következő a sorban. Említette, hogy egy évig tart, míg végigvisz valakit a lépéseken. Egyrészt milyen sűrűn beszélnek ez alatt az egy év alatt, vagyis amíg a lépésmunka tart. Másrészt, amikor sok érzelem jön fel, vagy nehézzé válik a folyamat, akkor tart-e szünetet? Vagyis milyen módon kezeli a sok feljövő érzelmet? Okay. So it does take me about a year to work the steps with somebody, but it takes a lifetime to continue working the steps. Tehát tényleg körülbelül egy évig tart, mire végigmegyünk valakivel a lépéseken, de valójában egy élethosszig tartó dolog a lépésmunka. Me personally, I'm a sick man. Én beteg ember vagyok. I don't have a neutral gear when it comes to the program. Nem tudok semlegesen visszanyúlni, nem tudom üresbe tenni a motort, amikor a programról van szó. If I take my foot off of the gas, I just stop. Hogyha leveszem a gázra a lábam, akkor lefullad a motor. Not only stop, but I start to go backwards. De nem csak, hogy lefullad a motor, hanem, hogy gurulok is hátra. So I go to meetings every day. Úgyhogy én minden nap megyek gyűlésekre, And when I do that, everything people say has meaning and is good, and I understand it, and I feel good about it. És amikor így teszek, akkor mindennek van értelme, a dolgok jól alakulnak, és jól is érzem magam. If I stop going to meetings, I can go, a person can say the exact same thing, but after a couple of days, I'll be saying, you're an idiot. What's wrong with you? Ha nem megyek, ha nem járok gyűlésekre, akkor ugyanazt a dolgot, amit az előbb említettem, hogy mondjuk valaki mond nekem, azt néhány nap kérdésekre is elkezdem teljesen másképp hallani, és közlöm a másik, hogy hát te tisztán hülye vagy, hát mi a baj veled? They have a saying in the United States about, it's called the mafia, the mob. And it's once you're in the mob, you're in it for life. De van egy olyan mondás itt Amerikában, hogyha egyszer az ember bekerül a maffiába, onnan nincs visszaút. So I don't get to take vacations from my compulsive overeating. Úgyhogy nekem a programból, a kényszeres túlélésemből nem jár vakáció, nem mehetek szabadságra.
My children are in all parts of this country. A gyermekeim az ország minden részében szerte élnek. But they know that when I come to visit, I'm going to a meeting, either live or virtually. De már tisztában vannak vele, hogyha megyek meglátogatni őket, akkor én ott virtuálisan, tehát online vagy személyesen fogok gyűlésre menni. And they know not to interfere with that. And they never say, Dad, can you just forget the meeting and we can have dinner a little earlier? És azt is tudják, hogy jobb, hogyha ebben nem avatkoznak bele, vagy nem gördítenek akadályt elé, és mondanak mondjuk olyasmit, hogy figyelj, apa, hagyd már ki ezt a gyűlést, inkább vacsorázunk hamarabb. And the truth is that they're the ones who get the benefit of my going to those meetings. De az igazat megvalva, pont ők profitálnak a legtöbbet abból, hogyha én járok a gyűlésekre. This is the best thing that ever happened in my life. So many great friends. Why would I possibly not want to go every day? Szóval ez az életemben a legjobb dolog. Csodálatos barátokra tettem szert, hogy mitől akar még kihagyni egy napot is. So the first answer is, even if you feel like you need a break or you don't believe, just keep going. Come back. If you slip, come back. Go to meetings. Always just come back. The doors are always open. Az első részére a kérdésnek az a válasz, hogy akkor is, hogyha éppen nehéz, vagy súlyos helyen vagy, gyere vissza, gyere a gyűlésekre, kapcsolódj, megtávolodj el. That's it. Köszönjük. Dóri, te jöttél következőként. Köszi. Köszi, Téma. Sziasztok, Dóri vagyok, kényszeres szólevő. Köszönöm Szia, szépen Dóri. mindenkinek a lelkes szolgálatát, és Ricknek a bevezetőjét, és a kérdésem azt hiszem ilyen 3 részből áll. Fordítod magad, vagy én fordítsam, hogy szeretnéd? Te fordítsad, köszi. Én köszönöm. So thank you everyone for the enthusiastic service, and Rick especially, thank you for coming here. And my question is threefold. Hogy önmagának, bár azt értem, hogy mi a felső erőképe, az privát, de hogyha tud arról beszélni, hogy ő hogy jutott el oda, hogy egy személyes, gondolom erős kapcsolata legyen a felső erejével, és mondom a második részt, és mit csinál minden nap annak érdekében, hogy ezt a kapcsolatot ápolja és erősítse. So I get it when you say, your God is none of my business, but whatever you can share about the way you developed an intimate and meaningful relationship to your higher power, and what is it that you do every day to maintain this intimate relationship? And the third part. Igen. És akkor a másik, vagy a harmadik része az, hogy mint szponzor, hogy dolgozik olyanokkal, vagy hogy segít olyan társaknak, akiknek nehézségük van egy személyes felső erővel való kapcsolat elképzelésére vagy kialakítására. And as a sponsor, how do you work or how do you help fellows who have difficulties in developing a personal higher power and creating this intimate relationship with it? Okay. That's 2. Right? No, ez már a kettő, vagy már? Okay. First of all, the most when I came to the program, I was an absolute atheist. Először is, amikor bejöttem a programba, ateista voltam. If I am able to develop a relationship with the God of my understanding, anybody can do it. Ha én képes voltam egy saját felfogásom szerinti Istennel kialakítani egy bensőséges kapcsolatot, bárki képesek. There's an appendix in the back of the book where they talk about not having contempt prior to investigation. A függelékben, a nagykönyvben van egy olyan megfogalmazás, hogy nagyon fontos, hogy semmit se vessünk el előzetes megfontolás nélkül. So I said, at least consciously, I am willing to look into it.
hogy legalábbis tudatosan hajlandó vagyok megvizsgálni a dolgot. Even though underneath I knew I was debating it all the time, you know. But so I would take a prayer, our prayers right out of the big book, and I memorized some of the prayers so that I could stop and be quiet and just say the prayers. And then a friend said, what you need to do is not to recite them, not recitation, but communication. Szóval, hogy hajlandó voltam erre a nyitottságra, tehát megvizsgálni ezt a kérdést, bár belül tele voltam kétséggel és vitatkozással, és akkor azt csináltam, hogy kiírtam az imákat a nagykönyvből, megtanultam néhányat, hogy időnként a nap során meg tudjak állni, befelé tudjak figyelni, és elmondjam ezeket az imákat, de egy barátom azt mondta, hogy fontos, hogy ne fölmondjam ezeket az imákat, hanem valami fajta párbeszédbe kerüljek az Istennel. So I would have conversations with God. I didn't know what God was. I didn't know what I believed, but I would talk as if, fake it till you make it. Szóval elkezdtem szóba elegedni Istennel, nem tudtam, hogy kicsoda, micsoda, nem tudtam, hogy néz ki, de úgy csináltam, mintha. Ugye van ez a mondás a programban, hogy csinálj úgy, mintha, amíg valódivá nem válik. And I worked the steps, and I studied religions, and I studied philosophies and pop psychology. Dolgoztam a lépéseken, tanulmányoztam a vallásokat, a spiritualitást, a popkultúrát. So my spirituality is all of the things that I've learned, including science, where it supports spirituality, and it does, so that all of these separate pillars eventually just fell together into that sense of love and understanding and peace and an actual connection. Szóval az én hitem ezekből a sok-sok alappillérekből áll, aminek része ugyanúgy a tudomány is, ami támogatja a spirituális vagy a vallást, és ez az egész valahogy így összesűrűsödött és egybeállt egy olyan szeretetté és békévé, ami mára a hitem lényege. I get up at least 2 hours before I have to be anywhere every single day. Minden áldott nap legalább 2 órával azelőtt fölkelek, hogy jelenésem van. This is my devotional time. Ez az idő az, amit a kapcsolatnak szentelek. I light a candle. I burn some incense. Krisztálőt égekek. I put on some meditation music. Meditációs zenét rakok fel. I read our books. I read our daily reader. I sometimes chant mantras, you know, I do all these things as part of my spiritual practice. I get up and check my blood sugar levels because I'm a diabetic. I make sure that I eat something that is good and healthy and is in my food plan as part of my spiritual practice. I clean the dishes that I've used in preparing the food. As part of my spiritual practice, I make my bed. Szóval, hogy füstölőgyújtók, vagy meditációs zenét teszek föl, időnként mantrákat kántálok, ez mind a spirituális gyakorlásom része, és az ugyanígy a spirituális gyakorlásom része, hogy minden reggel megmérem a vércukorszintemet, mert hogy cukorbeteg vagyok, elkészítem a tápláló reggelimet, elmosogatok a spirituális gyakorlásom részeként, és megvettem az ágyamat is. Most importantly, not most importantly, but I try to stay in the present. A legfontosabb, vagy nem biztos, hogy a legfontosabb, de hogy igyekszem a jelenben lenni, itt és most. If I'm thinking about the past and I'm having conversations with people about things that have already occurred, I'm in resentment, I'm not in the solution, I'm in the disease. Szóval, hogyha elmegyek a múltba, és azon gondolkozom, hogy milyen párbeszédeket folytattam korábban másokkal, amit már lezajlottak, akkor vagy a neheztelésbe kerülök bele, vagy benne vagyok a betegségbe. If I'm thinking about the future and what tomorrow brings, then I'm someplace where there's no energy to do anything about it, and I'm in the disease.
Hogyha el vagyok menve a jövőbe, és valami olyanról gondolkozom, ami még meg se történt, akkor a senki földjére tévede, ott nincsen keresztnivaló, megint csak a betegségben vagyok. The only place where there is energy, the only place where there is a solution is right here, right now. Az energia és a megoldás egyedül az itt és mostban van meg. I can go from the solution to the disease in split seconds. And my job is to bring it back when I see it each and every time. And I can do this all day long. I can do this all day. And as the years go on, it gets easier. A megoldásból egy pillanat alatt el tudok billenni a betegségbe, a feladatom az, hogy visszahozzam magam középre, ez akár egy pillanat alatt meg is tud történni, és ez egy egész életre szóló munka, most már egy kicsit jobban boldogulok. When I get ready for work, my job is to be at such peace that when somebody attacks me, and it happens every day, some kid is screaming and hollering, you know, and angry, and I just have to stay calm, because if I'm not calm, then I can't help him. And here's number one. Number one, say to yourself, how can I help? That's service, right? Service. What service can I do? How can I help? If I can't help somebody, at least don't hurt them. If I can't help myself, at least don't do anything bad. Do good things and don't do bad things, and your life will be better. Szóval, hogy a munkámmal kapcsolatban pedig a napi felelősségem az, hogy egy olyan belső békét, lelki békét teremtsek magamban, amivel ki tudom állni azokat a helyzeteket, amik naponta megtörténnek, hogy egy elvonásban lévő srác megkemront, ordít, kapálózik, és ilyenkor nekem nagyon fontos, hogy nyugodt tudjak maradni, megőrizzem a békémet. Az egyik legfontosabb kérdés, amit fel kell tenni magamnak, hogy hogyan segíthetek másiknak. Ha nem tudok jót tenni, akkor legalább lehet, csak ne tegyek rosszat. Kérdezném Ricket, hogy van-e még pár perce, hogy van még egy kérdezőnk, hogy az ő kérdését meghallgassuk és válaszoljon rá. Amennyiben igen, akkor folytatnánk. Rick, a question to you. Our time is up, but there is one more question. Do you have a few more extra minutes to answer that question, and then we can close the meeting? Yes. We appreciate it. Jöhet a kérdés. Köszönöm szépen. Szia, Rick. Az lenne a kérdésem, hogy hát hasonló cipőben járunk. Megmondom őszintén, hogy én is alkoholista vagyok, ugye drogfüggő vagyok, a túllevő vagyok, mellette még cukros is vagyok, és hogy én az anonim alkoholistáknál kezdtem a felépülésemet 6,5 éve, és hogy olyan szépen az első napon abszinens lettem, és hogy mentem végig a programon, úgy éreztem, hogy az utolsó szalmaszál volt nekem még milyen megmentésként az étel, és most azért jöttem az óvába, hogy itt dolgozzak rajta. So, hi, Rick. I identified a lot because I am an alcoholic, I am a compulsive overeater, and I am a diabetic too. And 6.5 years ago, I entered AA, and I have been abstinent from the first minute. And my last straw was eating compulsively. And so I came to Overeaters Anonymous. Igen, és ma vagyok 4 napja abszinens a túllevéssel. Tehát itt az OA-ban. Dolgoztam a lépéseken az A-ban, dolgoztam a lépéseken az OA-ban, megcsináltam műhelygyűlésen, megcsináltam személyesen, tehát többször átmentem. Van személyes szponzorom, akivel beszéltem, és a te véleményedre lennék kíváncsi, hogy mit szólsz ehhez. Ő azt mondta nekem, hogy tehát ilyen szempontból én minden egyes függőségemhez járhatnak különböző gyűlésekre. Kérdezem, hogy te jársz-e, és hogy megcsináltad-e minden egyes csoportban a lépéseket, mert nekem azt tanácsolta az én szponzorom, hogy egy kutatás csak és olyan mélyre,
hogy megtaláljam a józanság forrását, és ne mindenhol ássak mondjuk egy méteres, mert akkor mondjuk ugye nem találok semmit, hogy ehhez mit szólsz. Okay, so my question goes, this is my fourth day of abstinence in OA today, and I've done a lot of work and went to workshops and been doing the steps, and my sponsor in OA said that it is better to dwell a well which is very deep and not, dig many 1 meter deep holes, referring to the fact that maybe I should do the 12 steps in one program and not each program. So what is your practice? What is your approach to this? Because you also have more addictions. Right. So I worked the steps first in AA because it took me a couple of years to get to OA. Én először az A-ban dolgoztam a lépéseken, mert ugye évekig tartott, amire meg tudtam érkezni az OA-ba. When I came to OA, I had good knowledge of the big book, so I felt like, oh great, I'm ready to teach. Tehát amikor megérkeztem az OA-ba, akkor már jól ismertem a nagykönyvet, és akkor mondottam, hogy hát csodás, hát akkor majd én tanítok. And I had a sponsor who said to me, the credits are non-transferable. És akkor volt egy szponzorom, aki azt mondta, hogy nem lehet átváltani a pontokat a másik programból ide. So you can work multiple programs at one time, but I found for me, I needed to concentrate on one. Lehet több programban is dolgozni, de én nekem az a tapasztalatom, hogy érdemes egyszerre egyre koncentrálni. I can have more than one sponsor. Lehet egyben több szponzorom. And my sponsors can also communicate about what is best for me at any particular time. So today, my most important sponsor this is my primary addiction. This is the one that wants to kill me. I'm in pretty good shape in AA, but I still attend a lot of AA meetings and do the work. But I tend to think that it's tough to split yourself too wide. Szóval, hogy lehet több szponzorom is, és a szponzorok kommunikálhatnak, egyeztethetnek egymással arról, hogy mi szolgálja leginkább az én javamat vagy felépülésemet. Én továbbra is járok az AA-s gyűlésekre, és ott is elvégzem a munkát, de az elsődleges függőségemnek jelenleg az OA-t, vagy a kényszeres túllevést értékelem, és az a tapasztalatom, hogy nem érdemes túlságosan felaprózni magunkat. So it sounds like you have worked the steps in AA, so maybe this would be a really wonderful time to concentrate on OA and continue to be in AA and continue to be involved in the steps, but concentrate a little bit more on the problems that you have here, because it's a different application of the steps with different tools and a whole different psyche. Szóval, hogy a kérdésedből úgy hallom, hogy már dolgoztál a lépéseken az AA-ban, tehát hogy ismered a programot, úgyhogy lehet, hogy most itt az ideje, hogy az OA-ban koncentrálj a lépésmunkádra, mert hogy miközben amott is azért így fenntartod a munkádat, mert hogy ez a betegség egy másik beállítódás, másik eszköztárat és másik megközelítést kíván. Köszönöm szépen, erre gondoltam, tehát csak egy megerősítést kértem. Köszönöm szépen. Thank you very much. Köszönjük szépen, nincs több kérdés most a sorban. Okay, Rick, thank you very much for your answers, and I will just stop the recording now and we will close the meeting.